Sziasztok gyerekek! Kaptam egy levelet, és azt írja benne valaki, hogy van egy barátnője, és hát súlyos nőgyógyászati problémával küszködik, egyedül él, nagyon szomorú, pedig egy értékes ember, és ő szeretne segíteni neki, mert úgy érzi, hogy megfenek lett az élete, vagy kisiklott, vagy helyben jár, és hogy mit lehetne tenni, mit tudna mondani neki. És az jutott eszembe elsőre, hogy a világ és önmagunk megváltoztatásához az elfogadáson keresztül vezet az út. Ha jól belegondoltok, ez egy hatalmas ellentmondás, egy paradoxon, mint az összes magasabb bölcsesség. Hiszen az elfogadás passzivitás és befelé irányuló, kívülről befelé irányuló, az aktivitás pedig kifelé irányuló, és ugye ráhatás. Hogy lehetne akkor a passzivitással aktivitást elérni? Hát ez fából vaskarika, kérem! Ugye a kínai filozófiában a Wu Wei, a nem cselekvés, a legmagasabb rendű aktivitás. El kell fogadnom a világot olyannak, amilyen, és el kell fogadnom önmagam olyannak, amilyen. Egészen addig még elkülönítem a kettőt, mert amikor már rájövök, hogy a világ és én egy vagyunk, akkor már el se kell különítenem. Na most a nőgyógyászati probléma az ugye mindig azt jelzi, hogy az illető a saját nemi szerepével, a saját nemi jellegével, a saját nemiségével, nőiségével vagy férfiasságával nincs barátságban, nem fogadja el magát, nem érzi magát teljes értékű nőnek, vagy teljes értékű férfinek. Akár daganat, akár tumor, akár rák, akár gyulladás, kinövés, seb, váladékozás, akár férfinél, akár nőnél, ez mindig arról szól, hogy nem látom magam teljes értékű férfinek, vagy nőként nem látom magam teljes értékű nőnek. És ennek nem feltétele a párkapcsolat, nem attól leszek teljes értékű nő, vagy teljes értékű férfi, hogy párkapcsolatban élek. És Isten óvjon mindenkit attól, hogy a párkapcsolatot mankóként akarja használni az ő nőiségének, vagy a férfiasságának a bizonyítására. Ugye látszik sok esetben, hogy ugye ilyen televíziós szereplők, hogy ugye ők azzal akarják hangsúlyozni az ő nőiségüket, hogy minél több tekintetet akarnak magukra vonzani, és feltűnést keltenek, és hát különböző átalakításokat végeztetnek magukon. Ez tévegés és feje tetejére állított gondolkodás, ugyanis az igazi nőiség és az igazi férfiasság belülről fakad, abból, hogy én teljes értékű nőnek vagy férfinak élem meg magam. És ennek a következménye, a visszahatása az, hogy a világ engem is szép férfinek és szép nőnek lát. Nem pedig az, hogy én látok magamról egy torz képet, de igyekszem minél több megnyilvánulást a világtól kicsikarni, kierőszakolni, azért, hogy azáltal én azt mankónak használva én nőnek vagy én férfinek érezhessem magam. A párkapcsolat és egy jó párkapcsolat a következménye annak, hogy én teljes értékű férfinek élem meg magam vagy nőnek, nem pedig az előfeltétele. Aki mankóként használja a párkapcsolatot, az úgy jár, mint én jártam, hogy amikor a párkapcsolat borult, akkor mélyebbre zuhant a párkapcsolat alatt, kivirultam, a
sokkal jobb lett az egészségi állapotom, és amikor borult a párkapcsolat, mert az két töredékes embernek az átmeneti egybeillése volt, akkor még nagyobb mélységbe zuhantam, mint amilyenben voltam, és járni is alig tudtam, és az egészségi problémáim rosszabbak lettek, mint voltak előtte, amikor a párkapcsolat még javított rajta. El kell érni oda, hogy az ember önmagában megtalálja a teljességet. Én 2008-ban jutottam el oda, hogy azt mondtam, hogy én egyedül is boldog vagyok. Én önmagamban is megtaláltam a teljességet, és ettől én még teljes értékű férfinek éreztem magam. Ugyanis aki ide eljut, és nem mankóként használja, és nem ragaszkodik 10 körömmel a párkapcsolathoz, annak egy olyan különlegességet tartogat a Jóisten, amit szem nem látott, fül nem hallott, szív nem érzett. Mert ő megtalálja az ugyanilyen teljes értékű párját a másik nemben. Amint én teljes értékű nő vagyok, megtalálom a teljes értékű férfit. Én 2008-ban teljes értékű férfinek éreztem magam, és jó 2 év még eltelt, de 2010 végére megtaláltam a teljes értékű nőt, a tökéletes társam. És ez már nem a töredékek egyesülési vágya, hanem ez a teljesség önmaga iránti vágya, amelyik egy magasabb szinten óhajt rezegni. Mondhatnám azt is, hogy ilyenkor 2 emberben Isten szereti önmagát. Tehát így kell hozzáállni a dolgokhoz, aminek az első lépcsője mindig az, hogy fogadjam el a világot, és fogadjam önmagam. Szeresd önmagad. Jézus azt mondta, szeresd fele barátodat, mint te magadat. Itt a fele barát az első, és a második én magam. Én pedig azt mondom nektek, és ezzel nem mondok ellen Jézus tanításának, hogy szeresd önmagad, hogy szerethessenek. Gyerekek, a korunk pestise az, hogy az emberek nem szeretik önmagukat, nem fogadják el önmagukat, és utána ennek következményeként könyörögve óhajtoznak és sóvárognak mások után, és másoktól szeretet iránt, elfogadás iránt, és azt mondják, hogy jaj, nem tudom szeretni magam, szeressetek engem. Jaj, nem látom nőnek magam, lássatok nőnek engem. Az is gyógyszer, ha nő vagyok, és akkor találok egy férfit, és az nőnek az, és akkor kívülök, milyen boldog vagyok. De történjen bármi ezzel a férfival, akkor aztán meg vagyok lőve, és még nagyobb gödörbe zuhanok. Tehát a gyógyszer az, hogy fogadd el önmagad, szeresd önmagad, hogy szerethessenek. És amint te szeretni fogod önmagad, akkor a külvilág felé azt sugárzott, hogy én egy szerethető ember vagyok. És aki szereti önmagát, legyen akár görbehátú és sántikáljon, de azt sugározza a világ felé, hogy én szerethető vagyok, az érdekes módon azt szeretik az emberek. Gyerekek, gondolkozzatok el ezen, szeressétek a felebarátokat is, de szeressétek önmagatokat azért, hogy másnak is könnyebb legyen szeretni. Sziasztok! Hello.